Itt van 100 nap és 4-4 a nyári szünetből, az iskola tönkre tesz mindent. Jön az ősz és a szörnyű új iskola évtől, a hideg kiráz már is minket. Te addig űrhajót építs, vagy múmiát rémíts, vagy Párizsba utazzunk el. Vagy fedezd fel mindent, még sok kaland vár, a majom is megfürdik már. Hullámlovasok, vagy furcsa robotok, de Frankenstein látni sem sok. Itt van Dodó madár, csak nézd, hogy fest a szorgos kész, csak pár vonás és a kép kész. Csúcs ez a nyár, hidd el, sok kaland vár, és egy sincs, amit kihagynál. Gyerünk, Terry! A móka nem áll meg, Phineas és Ferb most mindent kipróbál. A móka nem áll meg, Phineas és Ferb most mindent kipróbál. Anya! Phineas és Ferb főcímdalt ír! Phineas és Ferb. Buford a